Nagy tisztelettel köszöntöm Körmend város képviselőtestületét. Megalapítom, hogy 11 fővel jelen vagyunk, tehát határozatképes a közgyűlés. Petrovics László képviselő úr jelezte, hogy nem tud részt venni, illetve Tóth Uri képviselőasszony jelezte, hogy ha elhúzódik a közgyűlés, akkor hamarabb távozni kell neki. A meghívót megkapta mindenki, a meghívóban szereplő napirendi pontokkal kapcsolatban van-e valakinek észrevétele, javaslata? Amennyiben nincs, aki a meghívóban szereplő napirendi pontokkal egyetért, azt kérem szavazzon. Köszönöm, 11 igen szavazattal egyhangulag elfogadta a képviselőtestület napirendi pontokat. Egyes napirendi pont, beszámoló a polgármester és az alpolgármesterek két ülés közötti munkájáról. Kezdem akkor én a beszámolómat. Február 12-én csütörtökön testületülésünk volt, február 13-án pénteken állampolgár ismeretek tanóra keretében az Olcsai Kis Zoltán általános iskola 8-as diákjai voltak a hivatalban. Aztán aznap délután a szlovén kurentek érkeztek Körmend város főterére. Szlovén főközulasszonnyal egyeztetésünk során ajánlotta fel ezt a lehetőséget. Úgy gondolom, hogy nagyon jó sikerült rendezvény volt, sokan kíváncsiak voltak rá, gyerekek, felnőttek egyaránt. Aznap este még a Rázsó szakközépiskolának a szalagavatóján vettem részt. Február 14-én szombaton a győrvári böllérversenyen rendezők meghívására vettem részt, majd aznap fővédnökként az Olcsai általános iskola bálján. Február 15-én vasárnap Együttér Egyesület fánk versenyén vettem részt, a vásárcsarnokunk volt a színhely. Köszönöm az Egyesületnek ezt a rendezvényt, úgy érzem, hogy jó sikerült. Remélem, hogy több ilyen rendezvényt fognak még csinálni Körmenden. Február 16-án hétfőn irodavezető értekezetet tartottam, majd aznap kistérségi és mikrotérségi üléseket is tartottam. Február 18-án szerdán Hunyadi lakóparkba jelenleg lakóknak szerveztünk fórumot, több képviselő is megjelent, köszönöm szépen a megjelenést mindenkinek. Aznap volt a Széchenyi programiroda megnyitója, itt a testület határozat alapján a Városházában kaptak egy irodát. Aznap Tóth Uri igazgatóasszonnyal május 1-je kapcsolatban volt megbeszélésünk. Február 19-én csütörtökön rádióba adtam interjút, majd aznap kezdeményezésemre a Mazsihisz néhány képviselőjével a körmendi zsidó temető rabatolózójával kapcsolatban volt megbeszélésem. Alapban a költségvetési rendeletünkben elkülönített pénz nincs rá. Azt az ígéretet tettem, hogy ők is, illetve mi is legalább arra a forrást megpróbáljuk megtalálni közösen, hogy maga az épületnek a jelenlegi állapotának a felmérése, illetve ezügyben akár egy árkalkulációt, hogy mibe kerülne ennek a felújítás, vagy egyáltalán érdemese, vagy rá lehet állni. Erről a városnak egy régebbi, egy vagy másfél éves, vagy 2 éves árkalkulációja van, az, hogy jól emlékszem, olyan 1 és 2 millió forint közötti összeget takar. Abba egyeztünk meg, hogy mindannyian keressük a lehetőséget, és akkor még csak a kezdet van, de hogy nem indulunk el, akkor nem tudunk a végére se jutni. Hogyha ez ügyben fejlemény van, akkor mindenképpen a testületet értesíteni fogom tovább. Február 20-án pénteken Vasi ZRT felügyelőbizottság ülésén vettem részt Szombathelyen. Február 22-én vasárnap Kéksünik torna eredményhirdetésein vettem részt. Február 23-án hétfőn irodavezető értekezetet tartottam. Február 24-én Faragó Gábor alpolgármester úrral volt egyeztetésem, illetve a Niederer képviselői voltak nálam bemutatkozáson, inkább Körmenden szeretnék a telephelyüket áthelyezni rövidesen. Az építkezés már folyik különben. Február 25-én szerdán polgármesteri fogadórát tartottam. Február 26-án csütörtökön képviselőknek egy ismertetés volt egy lehetséges körmendi applikációról. Aznap rendkívül testületülésen vettünk részt, majd a testületülés után a horvátnádaljai toppos óvoda felújítás projektzáró ünnepségén vettem részt. Február 27-én pénteken államtitkári tájékoztatót hallhattunk az M86-os út terveiről.
Március 2-án hétfőn irodavezető értekezletet tartottam. Március 4-én szerdán Béri Balog Ádám vezetőivel, Orvas Tiborral egy helyszíni bejárást tartottunk Faragó Gábor alpolgármester úrral. Most van helyük, de közép és hosszú távon majd megoldást kell találnunk, szintén majd a képviselőtestületi a szakbizottságok, ezen gondolkozunk közösen. Március 5-én csütörtökön választási eskütétel, tehát eskedtem a választási szavazatszámláló bizottság tagjait. Ez most az elmúlt időszakban többször történt meg, ezt nem fogom most már beszámolomba többször említeni. Március 6-án pénteken második aktív rádió konferencián vettem részt Körmenden a Hughes Hotelben. Március 7-én szombaton Körmendi piacon gasztrofesztivál és nőnap ünneplés volt. Március 9-én hétfőn irodavezető értekezletet tartottam, majd aznap még nyugdíjasoknak a nőnapi műsorán vettem részt, illetve köszöntőt mondtam. Március 10-én kedden Faragó alpolgármester úrral volt egyeztetésem, majd a helyi védelmi bizottság ülésén vettem részt. Március 11-én szerdán rendkívüli testületülést tartottunk, majd a rádiónak adtam interjút. Március 12-én csütörtökön Szociális Szolgáltató és Információs Központ intézményvezető pályázatoknak a bíráló bizottság ülésén vettem részt. Március 26-án, március 13-án pénteken rendkívüli testületülésünk volt szintén. Aztán a gyerekorvosi rendelőben a Lions Clubnak a adományai alapján 2 darab klíma átadására került sor, ott vettem részt. Aztán a megyei március 15-i ünnepségen Celdömölkön vettem részt. Körmendi kitüntetetteket mondanám: Jánbori Tamás, Háborús Márta, Páloti Zsuzsanna és Faragó Lea. Én gratulálok nekik a kitüntetésükhöz. Aznap még a Szabadságtéren a 3FK Fotóklub kiállítását nyitottam meg, majd este a foltrend előadását tekintettem meg. Pályázati forrásból valósult meg. Én köszönöm szépen, ez úgy gondolom, hogy Körmend vársági megtiszteltetés volt, hogy a Budai váron kívüli Körmenden is a körmendi közönség látott, és egy nagyon jó sikerült rendezvény volt. Március 14-én szombaton, Muraszombaton a testvérvárosunknál egy kiállítás megnyitóján vettem részt. Körmend városa mutatkozott be az Együttélés házában. Köszönöm szépen a résztvevőknek. Március 15-én vasárnap a március 15-i városi ünnepen vettem részt. Március 16-án hétfőn irodavezető értekezletet tartottam, majd rádióinterjút adtam, majd pedig mikrotérségi és kistérségi üléseket tartottam szintén. Itt szeretném tájékoztatni a képviselőtestületet, hogy a Kistérségi Társulás által fenntartott Szociális Szolgáltató és Információs Központ új igazgatója kinevezésre került Nagyné Pojbics Ágnes személyében, Szálka Istvánné pedig nyugdíjas éveit kezdte meg. Március 20-án pénteken Battyányi és Schmidt Margóval volt egy online megbeszélésünk, és Tóth Judit Kulturális Központ igazgatójával volt egy egyeztető megbeszélésem. Március 21-én szombaton Kastrum Szeg Dinamika SF közgyűlésén vettem részt. Március 23-án hétfőn 10 világnapja alkalmából a Pacsigiz által szervezett gyermekrendezvényen vettem részt a Honvéd utcai víztornyunknál. Aznap az Égis gyógyszergyárba érkezett külügyminiszterünk Szijjártó Péter, ezen vettem részt. Vagy még aznap az utolsó munkanapja volt, hogy említettem, üdvvonulása alkalmával köszöntöttem Szálkai Istvánnét. Március 24-én kedden Faragó Gábor alpolgármesterrel volt egyeztetésem, majd irodavezető értekezletet tartottam. Március 25-én szerdán reggel a előző napi médiahírek miatt időpontot kértem a ADA ügyvezetőitől, egyeztetve a helyzetről. Mindannyian hallottuk, vagy hallották, hogy a ADA-nak a ausztriai leányvállalatai vagy anyavállalatai csődvédelmet kértek maguk ellen. Itt a város segítségét ajánlottam fel a
Adámnak, az ügyvezetőjének. Fölvettem a kapcsolatot Vénémet Zsolt országos képviselővel is, ő pedig a kormányzattal. Bízom benne, hogy valami megoldást találunk, hogy a Körmendi gyáregység 360 dolgozója valamilyen szinten meg tudjon menekülni. Aznap még a Vas vármegyei önkormányzat egy szakmai rendezvényén vettem részt Szombathelyen, amelyen foglalkozás, politikai meg gazdaságélénkítő témánkról szólt. Március 26-án csütörtökön polgármesteri fogadóórát tartottam, március 27-én pénteken a Polcsai Általános Iskola Somogyi Tagintézményének a gálaműsorán vettem részt, majd aznap este a Rákóczi Ferenc 350 emlékműsoron tekintettem meg, illetve köszöntöttem a résztvevőket a város nevében. Ugye az a megtiszteltetés érte Körmend városát, hogy minden megyében volt egy rendezvény Rákóczi Ferenc születésének 350. évforduló alkalmából, és Körmend város választották helyszínéül. Március 30-án hétfőn Takács András általunk megbízott főépítésszel találkoztam. Rápri Pál átmenetileg betegség miatt szünetelteti a főépítészi elfoglaltságát Körmenden, és Takács András helyettesíti. Irodavezető értekezetet tartottam aznap még, illetve a nyugdíjas klubnak húsvét alkalmából köszöntőt mondtam. Március 31-én Faragó Gábor alpolgármesterrel volt egyeztetésem. Április 1-én szerdán Somogyi Általános Iskola állampolgár ismeretek órát a hivatalban tartottam. Aznap Cafi Csaba alpolgármester úrral volt egy egyeztető megbeszélésünk, majd aznap délután a pénzügyi és a városfejlesztési bizottsági üléseken vettem részt. Április 4-én szombaton a Hősök terén egy felültetésen vettem részt, Polgári Összefogás Körmendért Egyesület vásárolt néhány fát, bevonva a városgondnokság és a műszaki osztálynak a szakembereit lettek elültetve a fák. Dr. Kristóf László sportcsarnok névadó avat ünnepségén vettem részt. Köszönöm szépen a kezdeményezőknek, a szervezőknek, úgy gondolom, hogy egy szép ünnep volt. És még aznap délután a főtéren a gyermekeknek rendezett nyuszi simogató és csokoládé keresőn vettem részt. Köszönöm szépen Tóth Judit igazgatóasszonynak és munkatársainak a szervezést. Április 7-én kedden irodavezető értekezetet tartottam. Ez maga, igen, és most itt vagyunk a testületülésen. A két dologról szeretném tájékoztatni így a beszámoló kapcsolatban a képviselőtestületet. Az egyik az, hogy a Honvédelmi Minisztérium újabb 50 millió forint támogatást adott, írásban értesített róla a uszoda gépészeti felújítására, amit ezúttal is köszönök Körmend önkormányzat képviseletében. Ugye a tavalyi 2025 évre szóló 50 millió forint és már beruházásra került ügyében az állami számvevőszék még a vizsgálatot folytatja. A Honvédelmi Minisztériumtól akkor előtte még kaptuk ígéretet, hogy 2026-ra is ad újabb 50 millió forintot. Ők azt mondták, amíg a vizsgálat folyik, illetve az ő részükről, amíg a elszámolás nem történik meg, addig ezt nem folyósítják. Ez úgy gondolom, hogy duplán jó hír, tehát hogy akkor valószínűleg a Honvédelmi Minisztérium az elszámolást 2025-ös évről jónak találta, illetve akkor a 2026-os évben is 50 millió forinttal gazdagodik a városunk. Másik tájékoztatás pedig az, hogy a Vas vármegyei kormányhivatal törvényességi felhívás keretében jelezte felénk, hogy 2025. december 22-én tartott testületülésen, egyébként a testületülés éppen határozatképes volt, tehát heten voltunk jelen, illetve az ülés közben határozatképesség is megszakadt. A napirend elfogadása nélkül döntött a nemzeti értékek és ungarikumok népszerűsítésének, megismertetésének, megőrzésének és gondozásának támogatására című pályázati felhívással kapcsolatos önkormányzati határozat meghozatalakor. Tehát gyakorlatilag ez az egy döntése volt még határozatképesen ennek a testületülésnek, ez a 155/2025-ös határozat. Így hatályon kívül kell helyeznünk ezt a döntést. Én megkérek mindenkit, hogy akkor tegyünk eleget a kormányhivatal felszólításának, és szavazásra felteszem, hogy hatályon kívül helyezzük ezt a határozatot. Hozzáteszem, hogy utólag már volt egy határozatképes döntése, mert tartalmi módosítások is voltak ebben, tehát más teendőnk ezzel nincsen, mert utána már egy határozatképes döntés volt ez ügyben. Tehát akkor feltenném szavazásra, hogy ki az, aki egyetért azzal, hogy a
a kormányhivatal felhívása értelmében a 155. Cafics Csaba. Köszönöm, polgármester, nekem csak egy kérdésem lenne ezzel kapcsolatosan, hogyha feltehetem. Természetesen. Ugye elvileg ez a határozat szükség volt ahhoz, hogy egy pályázatot be tudjunk nyújtani, ennek január 15-e volt a határideje. A módosított határozat viszont csak január 22-én született meg, hogy ez nem okoz-e problémát itt a pályázattal kapcsolatosan, vagy ott még belefértünk-e a határidőbe. Én úgy gondolom, bár nem vagyok jogász, hogyha ezt a határozatot most érvénytelenítjük, és 22-én még érvényben volt, akkor szerintem nem fog a pályázatba jogilag lukkerekedni, hogyha most utólag hatályon kívül helyezzük ezt a határozatot. Jegyzőasszony? Szerintem a januári döntés. Ja, nem, igen, nem volt kötelező tartalmára, mondja a kolléga, a testületi döntésnek a beadása a pályázathoz. A pályázat egyébként nyert. Akkor gratulálok a nyertes pályázatnak, és akkor testületi döntés nem is kellett volna hozzá, de mégis a kormányhivatal felhívásának én szeretném, hogyha a hatályon kívül helyeznénk ezt a önkormányzati határozatot, tehát aki egyetért azzal, hogy hatályon kívül helyezzük a 155/2025. december 22. önkormányzati határozatot, azt kérem szavazzanak. Köszönöm, 11 igen szavazattal elfogadta a képviselőtestület. A beszámolómhoz kapcsolódóan valakinek kérdése, hogy véleménye van-e? Amennyiben nincs, aki a beszámolót elfogadja, azt kérem szavazzon. Köszönöm, 10 igen, egy tartózkodással a képviselőtestület elfogadta a beszámolót, és át is adom a szót Baroly Gábor alpolgármester úrnak. Köszönöm szépen, polgármester úr. 2026. második 13-án részt vettem a Szlovéniából érkező Kurente félbúcsúztató felvonulásán. 18-án én is jelen voltam a Hunyadi lakópark lakóval való egyeztetésen. 21-én a Kéksünik által szervezett futballtorna szombati napján vettem részt. 24-én először pénzügyi, majd pedig Városfejlesztési Bizottság ülésen voltam. 25-én részt vettem a Körmendi Szociális Szolgáltató és Információs Központ család és gyermekjóléti szolgálata szervezésében tartott 2026 éves gyermekvédelmi tanácskozáson. Második 26-án rendkívüli testületi ülés volt. Ugyanez a felújított Horvátnádai óvoda átadó ünnepségén vettem részt. Második 27-én az M86-87-es utak fejlesztési tervének tájékoztatásán vettem részt. Harmadik 6-án Aktív Rába Szövetség konferenciájának keretében az év vízitúra útvonala 2025 címet elnyert Körmen-Molnaszecsőd közti szakasz emlékplakett elhelyezésén vettem részt. Március 10-én polgármester úrral egyeztettem, 11-én rendkívüli testületi ülés volt, majd pedig kulturális bizottsági ülés. Harmadikó 12-én reggel szociális bizottsági ülésen vettem részt, délután először a Városfejlesztési Bizottság ülés volt. Ugyanez nap délutánján Aktív Rába Szövetség elnökségi ülésén voltam. Itt döntés született, hogy Körmen-város önkormányzata minimum 500, maximum 1,5 millió forint erejéig pályázhat 30%-os önrész hozzátételével vízi eszközre, kikötőfejlesztésre. Ez olyasmi pályázat, mint tavaly, amivel a napelem készült el a várház tetejére. Plusz 200 000 forinttal támogatja a rábatakarítást. Itt hívnám fel mindenkinek a figyelmét, hogy 4-25-én rábatakarítás. Aki teheti, az szeretettel várnak a szervezők. Illetve általános iskolákat keres fel, 4-5 alkalmas szakkörjellegű képzést támogat 250 000 forint értékben. Március 13-án rendkívüli testületi ülés volt, itt került elfogadásra Körment város 2026 éves költségvetése. Ezen a napon nyílt meg a street photography kiállítása
Körmendi főtéren, illetve ezen a napon voltam a Folktrend előadáson, nagyon színvonalas műsort tartottak. Március 15-én részt vettem a városi ünnepségen, 18-án szavazatszámláló bizottság tagjainak eskedését végeztem el. 23-án a katasztrófavédelem körmendi kirendeltségének éves beszámolóján vettem részt. Itt elhangzott, hogy az országban benne vannak a 3 legjobb kirendeltségben, úgyhogy gratuláltam a munkájukhoz. Ugyanezen a napon Kulturális Sport és Ifjúságügyek Bizottsága volt, itt került kiírásra a 2026. évi civil támogatások pályázata. 24-én polgármester úrnál voltam megbeszélésen. Április 1-én Szociális Bizottságülésen vettem részt délelőtt, délután pedig Városfejlesztési és Pénzügyi Bizottságülésen voltam. Április 4-én részt vettem a polgármester úr által már említett felültetésen, jelen voltam a sportcsarnok dr. Kristóf Lászlóról, Laci bácsiról elnevezett névadó ünnepségén, illetve délután részt vettem a Kulturális Központ rendezésében tartott Nyusziváron. Nagyon sokan voltak, úgyhogy én is gratulálok a rendezvényhez. Most pedig testületülésen. Köszönöm. Köszönöm szépen. Van-e valakinek kérdés vagy véleménye az alpolgármesteri beszámolóhoz? Amennyiben nincs, aki a beszámolót elfogadja, ezt kérem szavazzon. Köszönöm, 10 igen és 1 tartózkodással a képviselőtestület elfogadta a beszámolót, és megadom a szót Capik Csaba alpolgármester úr. Köszönöm, polgármester úr. Én február 13-án az ADA körmendi üzemében járt meg telekalapítással kapcsolatos szabályozási tervmódosítás kapcsán. Az ezzel kapcsolatos kérelem az február 18-án megérkezett az önkormányzathoz, ezt még nem tárgyalta a képviselőtestület, most, hogy a főépítési helyettesítés megoldott, én ezt kérném, hogy lehetőség szerint minél előbb kerüljön majd napirendre. Február 18-án részt vettem a Hunyadi úti lakóterülettel kapcsolatos egyeztetésen, február 19-én a úszoda felújításával kapcsolatos tervegyeztetés volt, február 24-én a pénzügyi, majd a Városfejlesztési Bizottság ülésen vettem részt, február 25-én a Nyugat-Dunántúli Regionális Önkormányzati Hulladékgazdálkodási Társulás tanácsülésén voltam, február 26-án a lehetséges városi mobil applikáció bemutatóján vettem részt, ezt követően rendkívüli képviselőtestületi ülés volt, majd pedig a Horváth-Nárdai óvoda átadó ünnepségén vettem részt. Február 27-én az EKM által szervezett M86-M87 projekt bemutatóján vettem részt. Március 9-én az Okocentrum területén lévő büfé berendezéseit mértem fel a pénzügyi bizottság felkérésére, és az alapján készítettem egy kalkulációt a korábbi bérlővel való elszámoláshoz. Március 10-én pénzügyi bizottság ülés volt, március 11-én rendkívüli képviselőtestületi ülés, március 12-én a Városfejlesztési Bizottság ülésen vettem részt, március 13-án szintén rendkívüli képviselőtestületi ülés volt, ezt követően volt az úszoda felújításnak a következő tervegyeztetése, délután pedig a szabadtéri fotókiállítás megnyitóján voltam. Március 15-én részt vettem a 48-49-es forgalmi és szabadságharc kapcsán tartott városi ünnepségen. Március 17-én volt a Panda energetikai szoftver kapcsán egy értékelő online egyeztetés. Március 30-án a Nyugat-Dunántúli Regionális Önkormányzati Hulladékgazdálkodási Társulás tanácsülésén vettem részt, majd Rakos Ferenccel a közvilágítás korszerűsítés tervezőivel egyeztettem. Április 1-én a Körmendi Rendvédelmi Technikum képviselőjével jártam be a sporttelepet egy korábbi interpelláción kapcsán. Ezt követően a polgármester úrral egyeztettünk, majd a Városfejlesztési Bizottság és a Pénzügyi Bizottság ülésén vettem részt. Április 4-én részt vettem a Városi Sportcsarnok névadó ünnepségén.
És polgármester úr említette a Mazsirisszel történt bejárást a zsidótemetőben. Korábban a Városfejlesztési Bizottság elnökével mi is jártunk ott, és nekem lenne egy javaslatom vagy felajánlásom ezzel kapcsolatban, hogyha azt az önkormányzat elfogadja, én szívesen felmérem az épületet és készítek erre egy kalkulációt az állagmegóvás kapcsán, természetesen mindenféle költség nélkül, hogy akkor ezzel elő tudjuk mozdítani ezt a folyamatot. Hogyha ezt elfogadja az önkormányzat, akkor ebben részt vennék. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a beszámolót, köszönöm a felajánlást, úgy gondolom, gyérünk vele. Beszámoló kapcsolatban van-e valakinek kérdése vagy véleménye? Amennyiben nincs, aki a beszámolót elfogadja, azt kérem szavazzon. Köszönöm, 10 igen szavazattal, egy tartózkodással a képviselőtestület elfogadta a beszámolót. 2. napi rendi pont, Sinkovics Imre Filmszínház beszámolója. Köszöntöm körünkben Horváth Zoltán ügyvezető urat, és megkérem, hogy fáradjon ki. Köszöntöm Légrádi Ritát is, nem tudom, hogy szeretnél kifáradni. Megkaptuk a beszámolót, köszönjük szépen. Kérdezem, hogy jobban röviden szeretné ügyvezető úr kiegészíteni a beszámolót. Csak röviden, hogyha lehetséges. Köszönöm szépen, polgármester úr, tisztelt közgyűlés. Nagyon nagy öröm az számunkra, hogy egy év után ismét itt lehetünk önöknél, és beszámolhatunk a tevékenységről, hiszen az azt jelzi, hogy eltelt egy újabb év közös együttműködésben, és a mi véleményünk szerint egyébként szakmailag egy nagyon sikeres évet sikerült ismét zárni 2025-ben, ahogy a beszámolóból is kiderül, a látogatottság száma 12 000-nél több volt, 12.600 főt is meghaladta az előző évben. Amire ígéretet tettünk, azt szakmailag is folyamatosan próbáljuk fejleszteni a filmszínház kínálatát. A tavalyi évben már sikerült bevezetni azokat a filmklubokat, amikről az előző évben hasonló beszámoláskor már szó volt. Sikerült elindítani egyébként Szombathelyen is nagyon sikeres nyugdíjasoknak szóló filmklubunkat, illetve nagyon örülök annak, hogy egy másik filmklub is el tudott indulni, hiszen a műsorkínálatban elsősorban a populárisabb jellegű filmek tudnak fölkerülni a 4 napos vetítési lehetőség miatt és az egy terem miatt, viszont ez az a filmklub, Gondolatok és Érzések filmklub, ahova a művészfilmeket is meg tudjuk jeleníteni a településen, tehát nagyon sok körmendi és környéken élő értelmiséginek ártfilmeket is tudunk kínálni, és az aktuális kúrens filmeket közösen is meg tudják beszélni ezeken az alkalmakkor. Egyéb programokat is vállalunk természetesen, ahogy az azt megelőző időszakban is. Sok-sok együttműködés van helyi közösségekkel, helyi szervezetekkel, természetesen iskolákkal, óvodákkal is tartjuk a kapcsolatot. Nagyon sikeresek azok a világjárók, ismeretterjesztő film előadások, amik nem filmvetítéshez kötöttek, hanem helyszíni vetítettképes előadások vannak, ahogy itt a táblázatból is lehet látni. Megközelítik a 50-60, sokszor elérik a 80-90 főt is ezek az előadások, tehát egy tényleg valóban nagyon népszerű programsorozatról van szó, és egy részletes kimutatást hoztunk be arról is, hogy milyen egyéb filmvetítések, közösségi összejövetelek, könyvbemutatókkal színesedett az a paletta, amit a moziban meg tudtunk valósítani. Ezen túl is zajlanak kistermekben olyan összejövetelek, rendezvények, programsorozatok, amik akár jogaoktatáshoz, akár német nyelvoktatáshoz kapcsolódnak, tehát egy nagyon sokszínű kínálattal tudtunk gazdagodni az idei évben, vagy az ezt megelőző évben is. Én azt hiszem, hogy legalábbis a mi szempontunkból mindenképpen egy jó együttműködésről van szó, én ezt nagyon szépen köszönöm a körmendi testületnek is, mindenkinek, aki ehhez hozzá tudott járulni, és nagyon remélem, hogy a másik oldalról is hasonló az optikája, és hogy talán a tevékenységünk megelégedésre szolgál a körmendiek számára is. Köszönöm szépen, ügyvezető úr. Kérdéseknek adom meg a lehetőséget. Kocsis István. Köszönöm szépen, polgármester úr, nekem egy kérdésem lenne. Előtte ezt is említi ennek a jóvállás időtartamnak a meghosszabbításra vonatkozó összeget, a 600 000 forintot, ami a mozi gépre vonatkozik.
Ezt szeretném megkérdezni, ez pontosan mit akar, tehát a üzemeltetéssel kapcsolatos, vagy a karbantartással kapcsolatos költség ez, és ez jobban megérzi önkormányzatnak, ez bevezetni ezt 600 000 forintot, a garanciás is akkor lejárt, gondolom ezek után, hogy mi ebben a matek, azt szeretném megkérdezni, hogy ugyanígy az önkormányzatnak ez a dolog. Köszönöm szépen. Szóval erre én fogok felelni. A lényeg az, hogy ezeknek a gépeknek maximum 10 évre lehet hosszabbítani a garanciáját. Egyébként most nincs itt a körünkben a Meyer Rudolf, ugye a film szakágvezetőnk. A szombathelyi moziba is ezek a gépek, ezek a projektorok, amit szolgáltatnak, tehát amíg lehet, meg szoktuk hosszabbítani a 3 éves garanciát. Azért, mert ha egyszer bele kell nyúlni, akkor ez nem 600 000 forint, hanem az több millió forint. Tehát az alap, ha jól tudom, ez a gép is az 50 millió környékét súrolta, amikor beszerezte az önkormányzat. Ha bármit ebbe cserélni kell, és azért a 3 év után ez elő szokott fordulni, akkor az a súlyos milliós költség, és ezért szokta Rudi javasolni, hogy minden évben hosszabbítsunk, ameddig lehet. 10 év után így is majd kiderül. Igen. Sajnos mi most ebben vagyunk Szombathelyen, a miénk az cseréérett lesz. Hát, komoly költség. Ez a tapasztalat akkor, hogy bele kell nyúlni, akkor az ilyen milliós mesélni? Igen. Tehát ha csak nálunk Szombathelyen, igen. És ugye ezzel a garanciával, ezzel igazából ők mindent csinálnak maguktól. Azért itt is vannak, ezt a Móni tudja tanúsítani, ugye folyamatosan kapcsolatban vagyunk, a Rudolf mindig nézi, mindig jön üzemeltetési kérdésekben is, mindig adunk visszajelzést, hogy éppen hogy áll a szerver, a projektor, odafigyel nagyon ilyen jó gazda módjára, és ő ezért javasolt. Ez nyilván ez nem kötelező, mi így szoktuk csinálni Szombathelyen. Köszönöm szépen. Egyéb kérdés van-e valakinek? Vélemény? Szlávi Csaba. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. A pénzügyi bizottság érdemben nem tudott foglalkozni a beszámolóval, ugyanis hiányolta a mérleg csatolását. Tehát a pénzügyi bizottság kíváncsi lett volna bevétel kiadás oldalról ebben az időszakban, bérek, egyéb kiadások, rezsi, ezeknek a tájékoztatását azért szerettük volna megtudni, úgyhogy a pénzügyi bizottság nem tudott foglalkozni a beszámolóval. Köszönöm szépen. Köszönöm. Egyéb vélemény van-e? Amennyiben nincs, akkor én megköszönöm a 2025-ös évi munkáját a Agória Szabadria Nonprofit Kft-nek, és felteszem szavazásra határozati javaslatok pontjait külön-külön. Az egyes napirendi pont arról szól, hogy elfogadjuk a 2025 évi beszámolót, és megköszönjük a munkát az Agória Szabadria Nonprofit Kft-nek, aki ezzel a határozati javaslattal egyetért, azt kérem szavazzon. Köszönöm szépen, 10 igen, egy tartózkodással a képviselőtestet elfogadta a napirendi határozati javaslat első pontját. 2-es pont, ami a veszteség megtérítéséről szól. Aki ezzel egyetért, azt kérem, szavazzon. Köszönöm, 10 igen és egy tartózkodással elfogadta a képviselőtestület. A harmadik napirendi pont pedig a jótállás idejének a meghosszabbításáról szól, amiről kérdés is feltevésre került. Aki ezzel a napirendi pontra egyetért, azt kérem szavazzon. Köszönöm szépen, 10 igen szavazattal, egy tartózkodással képviselőtestet elfogadta. Köszönöm szépen a megjelenést és további jó munkát kívánok. Köszönöm szépen, viszont! 3-as napirendi pont, helyi személyszállítás Körmenden. Közel fél éve tárgyalja azt az előterjesztést Körmend. Közben megvoltak a járatokról az egyeztetések a volánbusszal, hogy mire van lehetőség és mire nincs. Legutóbbi testületülésen elnapolásra került az ügy, mondván, hogy a körmendi vállalkozók nem tudnak benne minden feltételnek megfelelni. Ugye itt konkrétan a Euro 6-os buszokról volt szó, hogy helyette rosszabb, régebbi vagy hosszabb buszok kerülnek beírásra a pályázatra, akkor az tágabbá teszi a pályázók körét,
viszont alapba, ahogy utána néztünk, az Euro 5-ös szabvány az gyártás az 2014-ben befejeződött, tehát ezek 12 vagy annál idősebb buszokról van szó, a Euro 4-esek azok pedig 2009-ben fejeződött be, tehát 15-20 éves buszokról van szó. Ugye ez mérlegelendő, hogy környezetvédelmi, meg biztonságtechnikai szempontból ezt szeretnénk, vagy nem. A pályázatot ki kell írni, tovább most már nem tudunk várni, még így se biztos, hogy június végéig az eljárást be tudjuk fejezni. Én kérem a képviselőtestet, hogy tárgyaljuk meg az előterjesztést, hogy döntsünk a pályázatról, és kérdéseknek adom meg a lehetőséget. Köszönöm szépen. A kérdésem a következő lenne, a pályázat kiírásának időtartama, ugyanis a pályázatok kiírásánál van a rövid távon az 1-2 év, középtávon 3-5 év, a hosszú távon az 5 évnél idősebb. Most itt látom, hogy a szerződés időtartama 2032. december 31. Ez 2 helyen is szerepel a előterjesztésbe. Most nem tudom, hogy ez 6 évre van kiírva az a pályázat. Köszönöm, ennyi volt a kérdésem. Köszönöm. Jentel asszony. Amennyire a testület dönt, 10 évre lehet maximum. És minimum? Bocsánat. Nincs minimum érték, csak maximum értékben. Nincs minimum, csak maximum? Nincs, persze. Akkor 6 éve. Köszönöm. További kérdés. Amennyiben nincs, akkor véleményeknek adom meg a szót. Szlávik Csaba bizottsági Köszönöm szépen. A vélemény a következő. Itt az előterjesztés, ugye szerepel a Euro 6, interneten történt jegyvásárlás, sőt még van még a további szigorítások ezzel kapcsolatban. Na most ezeknek a szigorításoknak Vas vármegyében a Blagus Agora Kft. Felel meg, és a Volán. Most nem hiszem, hogy a Blagus a Szombathelyről ide küldene valami busz, tehát itt egyértelműen a Volánnak van kiírva ez a pályázat. Igen, valóban előírja végül is a 6/1994. a 12 köhény rendelet, hogy ezek a Euro 2, 3, 4, 5 besorolású autóbuszok továbbra is részt vehetnek a forgalomba, amíg a műszaki vizsgájával rendelkeznek. Tehát én gondolom, hogy aki a műszaki vizsgát elvégzi, azért bízzunk meg abba, hogy a rossz állapotú és gyenge állapotú járműveket nem engedik forgalomba. A következő pedig az lenne, hogy igen, hogy ezen túl, aki részt vesz a helyi járatok végrehajtásába, és új buszt vásárol, az csak Euro 6-os buszt tud vásárolni, ezt a rendelet előírja. Következő nekem egy módosítás lenne, amit a bizottság által is jóvá hagyott, ugye itt a járatszámokkal kapcsolatban. 4 járatszámról rendelkezik a kiírás, tehát az egyik a reggeli, az iskolai járat, azt hiszem a 6 óra, bocsánat, meg kell keresnem, 6 óra 55-ös, és a visszafelé az iskolai járat 16:30. A eljárat mellett még egy úgynevezett bevásárló járatot is terveztünk, ami 9 óra 55-kor indulna, és visszafelé 12 óra 30 perckor. Na most a javaslatunk a következő volt, hogy az iskolai szünetbe a iskolai járat, tehát ez a 6 óra 55-ös, és a 16 óra 30 perces járat, ez maradjon ki. Tehát az lenne a kérésünk, hogy ezt iskolai szünetbe ez a forda, ez ne szerepeljen. A másik javaslatunk pedig a vonaljegy-ára, itt a bizottságunk, ugye itt a jelenlegi érvényes
vonaljegy ár az 210 forintot jelent, a bizottság javasolja 400 forintos jegyárat. Úgyhogy jó, rendben van, szavazzuk meg a volán, de diszkriminatívnak tartom azt, hogy mondjuk a helyi vállalkozók nem tudnak részt venni ebbe a pályázatba. Köszönöm. Köszönöm szépen. Faragó Gábor, alpolgármester úr. Köszönöm, polgármester úr. Ha jól emlékszem, én kardoskodtam az Euro 6-os motor mellett azon az ominózus testületülésen. Én azt gondolom, hogy ennél az asztalnál senkinek sem érdek, hogy a volán vigye ezt a pályázatot. Tehát én akkor innentől kezdve teret engedek részemről is az Euro 5, Euro 4 jó műszaki állapotú buszoknak, hogyha van helyi vállalkozó, én támogatni fogom, úgyhogy tulajdonképpen. Köszönöm szépen. Kocsis István. Köszönöm szépen, polgármester úr. A bizottság is tárgyalta a napirendi pontot. Hasonló véleményen vagyunk, mint a pénzügybizottság elnöke, és elmondta tehát a járatokat. Azt ugye, de most már látom, le van írva előterjesztésbe, hogy a nyári szünetben akkor nem is fognak ezek járni, a 650-es meg a 1630-es járat. Ezt mi is, a bizottságunk is úgy döntött, hogy ezeket a járatokat szünetáltessük a nyári szünetben. A menetdíjra én is javasolnék, én 500 forintos díjat javasolnék a bizottság részéről. Ez a 210 forint, az tényleg ellenőrizően kevés. Bevételük is kevés, főleg mióta megvannak az országbérletek, egyedbérletek, tehát szükség lenne még több bevételre. És én még szeretnék javasolni egy módosító, hogy a szolgáltatás befejezésének az időpontja az 2029. december 31-e legyen, tehát a ciklus végét ezzel zárnánk le, szerintem az reálisabb lenne, nem. És akkor a következő döntés már át lehet vinni a testületnek a hatáskörébe, tehát azt javasolnám, hogy akkor 2029. december 31-e a javasolt időpont a szolgáltatás befejezésének. Köszönöm szépen, és a bizottságunk 3 éven támogatta a javaslatunkat. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Mivel sürgető a pályázatnak a kiírása, ezért a bizottságunk is a előterjesztést és határozati javaslatot azt támogatta, tehát legyen akkor ezt feltéve határozati javaslatot. Köszönöm. Köszönöm. Jegyzőasszony. Én egyrészt szeretném jelezni, hogy biztos megnézett elnökulás kiírást is, ami az országban megjelenik, akkor valószínűleg az összes oldalán vissza van kiírva, hiszen ez még egy lájtosabb kiírás, ahhoz képest, amit megjelennek a magyar közlönyben. Ez is egyébként a magyar közlönyben fog megjelenni, és ahogy említettem, a bizottsági ülés, ez egy nagyon hosszú eljárás lesz, úgyhogy várhatóan nem fogunk tudni befejeződni június 30-áig. Én szeretném megkérdezni, hogy jól értettem-e, hogy a 655-ös járatra akkor nincsen szükség nyári szünetben, mert a Kocsis elnök úr mást mondott. A 1630-as járatnál tartalmazva egyedül a kiírás az, hogy nem közlekedik nyári szünetben, a 655-ös az alapból közlekedne nyári szünetben, tehát akkor szeretnék megerősítést kérni arra, hogy akkor az a kérésük, hogy ez ne közlekedjen? Igen. 655-ös. Jó, akkor az elnök úr rosszul mondta az induló járatokat, tehát 9 óra 35-kor van itt az anyagban indulójárat is, 12-15-kor, nem 9:30-kor és 12:30-kor maradhatnak ezek az indulások? Igen. Jó, tehát akkor az, ami a előterjesztésben szerepel, akkor az a helyes, és akkor ezt tartják fenn. Illetőleg a vonaljegy áráról pedig azt szeretném mondani, hogy dönthető a testület, de az rendeletmódosítás. Tehát nem készült róla előterjesztés, lehet róla dönteni, de az rendeleten van szabályozva. Jó. Köszönöm. Egyéb vélemény van-e? Nekem egy kérdésem a jegyzőasszonyhoz, hogy ha most döntünk a jegyár módosításáról, akkor időben utolérjük magunkat a rendelet módosításával is, gondolom, mire ez a pályázat le fog zárulni. Hát gyakorlatilag akkor egy szóbeli, Tehát nem szoktunk rendeletet módosítani, erre utalt a megjegyzésem szóban.
és szerintem abban nem csak vonahegyárak vannak, hanem bérletárak is. Úgyhogy nekem jobban tetszene, hogyha mondjuk egy írásos előterjesztés készülne erről a testületnek, és gyakorlatilag az hatályba léptethető rövid időn belül, tehát mire az új szolgáltató megkezdeni a szolgáltatását, addigra az új díjak mindenképpen élhetnek. Jó, akkor nekem a javaslatom az, hogy volt egy 400-as, egy 500-as bizottsági javaslat, akkor a következő testületülésre, ha rendkívül a rendes testületülés lesz, akkor ezt a rendeletet be fogom hozni, addig a két bizottság megalkuszik, hogy mi legyen ennek az összege, és akkor a rendeletet úgy módosítjuk. Esetleg a bérleteket is akkor megkérem, hogy vizsgálják felül, a bérletárakat, hogy akkor, hogyha kell, akkor rendelettel, egy menettel tudjuk módosítani. Jó? Tehát ezt most akkor nem teszem fel szavazásra, hanem hogy rendeletmódosításra fog sor kerülni a következő testületülésen, illetve akkor a pénzügyi bizottsági elnök úr által elmondott járatmódosításokat határozott javaslatba kérem, azt vegyük be, és ahogy jól vettem ki az elnök úr szavaiból, akkor az Euró 4-es és 5-ös akkor most nem fog bekerülni, tehát akkor így marad. Jó, oké. Igen, és akkor még egy módosítás, 2029. december 31 a Városfejlesztési Bizottság javaslat alapján, tehát ezekkel a módosító javaslatokkal kiegészítve a határozati javaslatot, aki elfogadja, azt kérem szavazza. Köszönöm, 11 igen szavazattal, egyelőre elfogadta a képviselőtestület. Négyes napirendi pont, Boldog Batthyány Stratman László ösztöndíj alapításáról szóló rendelet módosítása. Ugye a 2026 éves költségvetésünk ad lehetőséget a rendelet módosítására, mivel a keretösszeget évi 2 millió forintról 3 millió forintra emelte meg a képviselőtestület. Az előterjesztésben én az összeget emelését tettem be, de hallom, hogy más bizottsági vélemény van, abszolút semmi kifogásom ellene, úgyhogy meg is adom először a kérdéseknek a lehetőséget. Amennyiben nincs, akkor pedig véleményeknek. Szlávik Csaba. Köszönöm szépen. A egészségügyi bizottságnak és a pénzügyi bizottságnak a következő javaslata lenne, mivel a 2 milliós keret 3 millió forintra lett felemelve. Itt az lenne a javaslatunk, hogy tanulónként maradjon az 50 000 forint, és úgy lenne a módosítás, hogy 2 tanulmány és 4 szociálisan rászorult kapná az 50 000 forint támogatást. Köszönöm. Köszönöm szépen. Egyéb vélemény van-e? Amennyiben nincs, akkor én szavazásra a bizottsági módosító javaslatot teszem fel, tehát akkor 4 szociális és 2 tanulmányi alapon pályázó kaphatja meg, és 50 000 forint marad a havi támogatás összege. Aki így ezzel egyetért, azt kérem szavazzon. Köszönöm, 14 szavazattal egyszerűen elfogadta a képviselőtestület. 5-ös napi rendi pont. Helyi adókról szóló önkormányzati rendelet módosítása. Orvosok kezdeményezésére készült el az előterjesztés egy olyan adókedvezmény érdekében, amit már több településen bevezettek, és lehetősége van Körmend városának is bevezetni. Lényeg az, hogy a házi orvosok, alapellátásban résztvevő fogorvosok vagy védőnök, akinek az iparősi adó alapja 40 millió forintot nem haladja meg, azt mentesíthetjük az iparősi adó alól. Utána néztünk, nyilván az adótitkot nem kiteregetve, 7 orvost érintene, összesen körülbelül 3 millió forint adókieséssel járna Körmend városának, ami vélemény szerint bevállalható. Ezzel az orvosaink megbecsülése, támogatása, itt tartása, vagy a későbbieknek az ide csalogatása, úgy mondom, ezzel is kicsit hangsúlyt kapna. Kérem a testületet, hogy hozza meg a döntését, és kérdéseknek adom meg a lehetőséget először. Amennyiben kérdés nincs, akkor véleményeknek. Szlávik Csaba. Köszönöm szépen, polgármester úr. Ha ezt az adatot tudta volna a pénzügyi bizottság, hogy
3 millió forintról van szó, akkor minden további nélkül tudott volna foglalkozni itt előterjesztéssel, de mivel teljesen vakvágányon voltunk és csak a sötétbe tudtunk tapogatózni, ezért a bizottság ezt az előterjesztéssel nem tudott foglalkozni. Köszönöm. Köszönöm szépen. Egyéb vélemény van-e? Akkor a rendelet módosítását teszem fel szavazásra. Aki ezzel egyetért, azt kérem szavazzon. Köszönöm. 10 igen szavazat és egy tartózkodással a képviselőtestület elfogadta a rendelet módosítását. 6-os napirendi pont, képviselőtestület szervezet és működés szabályzatára szóló rendelet módosítása. Egy közterület használati engedély kapcsán vált szükséges a rendelet módosítása annak érdekében, hogy a Kulturális Sport és Ifjúsági Ügyek Bizottsága kedvezményes díjról is dönthessen, azaz ne csak a ingyenes és a pénzért kiadott kiadásról tudjon dönteni, hanem kedvezményesről is. Kérdezem, hogy van-e kérdés? Amennyiben nincs, akkor véleményeknek adom meg a lehetőséget. Szofik Csaba. Köszönöm, polgármester úr, nekem lenne egy kiegészítésem, meg 2 javaslatom, amit nem tudom, hogy be tudunk-e illeszteni, de azért elmondanám. Egyrészt a normaszövegnél, hogy engedélyezi a rendeltetéstől eltérő célú közterület használatot, dönt annak ingyenességéről, valamint kedvezmény biztosításáról. Én ezt kiegészíteném, ahogy egyébként az előterjesztésben is szerepel, hogy a rendelet előírásainak megfelelően. És a 2 javaslatom az nem konkrétan ehhez a tárgykörhöz tartozik, de az SMS-re vonatkozó. Az egyik, amiről már beszéltünk korábban, hogy a rendes testületi ülések időpontját amennyiben lehet fixálni, mondjuk a hónap utolsó csütörtökében, vagy valamilyen egyéb napban, akkor ezt szeretnénk kérni, hogy tervezhetőbbek legyenek akár a testületi, akár a bizottsági ülések időpontjai, és az arra kerülő előterjesztések akkor megfelelően elő lehessen készíteni. A másik javaslatom pedig az lenne, hogy minden rendes testületi ülésen az előző ülés óta megtörténjen a lejárt határidői határozatokról történő beszámoló. Úgyhogy ez ne csak évente egyszer vagy kétszer, hanem akkor a rendes üléseken mindig lássunk egy képet arról, hogy ami korábbi határozat volt és annak a teljesítési határidője lejárt, akkor erről legyen beszámoló minden rendes testületi ülésen. Köszönöm. Köszönöm. Egyéb vélemény van-e? Jó, akkor mivel most konkrétan, amiről szó van az SMS-ben, a kiegészítés még egyszer elmondaná a polgármester úr? Igazából csak annyi, hogy a rendelet előírásainak megfelelően szöveggel egészül neki az, ami elvileg evidencia, de gondolom ezzel nem követünk el hibát, hogyha ez belekerül. Így van. Jó, akkor ezt egyszer felteszem szavazásra. Aki egyetért, hogy a szervezet és működés szabályzatunk ezzel a kiegészített mondattal módosuljon, tehát engedélyezi a rendeltetéstől eltérő célú közterület használatot, dönt annak ingyenességéről, valamint kedvezmény biztosításáról, a rendelet előírásának megfelelően, aki így ezzel egyetért, azt kérem szavazzon. Köszönöm, 11 szavazattal elfogadta a képviselőtestület. Másik 2 javaslatot, ha úgy gondolják, felteltem szavazásra. Én jelenleg, tehát most egyrészt egyeztetnem kell időben a hivatallal, amiatt, hogy a lejárt határozatoknak az ismertetés az meg tudott történni minden testületülésen, illetve minden rendes testületülésen. Az időpontokkal én magam vagyok bajba, mert tehát meghatározni meg lehet, de akkor a ügyek, ahogy jönnek egymás után, az elmúlt másfél év tapasztalatából kiindulva, akkor ezt mindig felül kell bírálni, mert az lesz a baj, tehát én nem javaslom ennek igyekszem alkalmazkodni a képviselők igényeihez, mind a 11-hez nem tudok természetesen, de ha hoznánk egy ilyen SMS módosítást, akkor tartok tőle a
az elmúlt időszaknak a tapasztalataiból, hogy nem tudnám betartani én jó magam. Felteszem szavazásra, ragaszkodik a alpolgármester úr, de nem javaslom. Tessék, parancsolj! Annyiban kiegészíteném, hogy akár az úgy is bekerülhet, hogy lehetőség szerint, és akkor nem kötelezettség, hanem próbáljuk ezt tartani, mint irányvonal vagy időbeli ütemezés, amikor nincs egyéb akadálya. De egyébként, hogyha nagyon sürgős ügy van, akkor lehet rendkívüli ülést összehívni. Én nem gondolom, hogy a rendes ülések esetében ez akkora problémát okozhatna. Én kérném, hogy szavazzunk róla. Köszönöm. Jó. Az én javaslatom pedig az, hogy gondoljuk át, egyeztessünk róla, és a következő testületi ülésen szavazzunk róla, de hogyha ragaszkodik a alpolgármester, most is fölteszem, csak nem javaslom megszavazását. Szlávics Csaba. Köszönöm szépen, de a lehetőség az mindenféleképpen legyen meg, mert attól el lehet térni, rendkívüli esetben már a szervezési működési szabályzatunk már vonatkozik erre, tehát ez egy valamiféle támpont lenne szükséges. Köszönöm szépen. Jó, akkor én felteszem szavazásra. Hogy szeretné szavazni alpolgármester úr, vagy módosítani az SMS-t? Akkor én olyan formában, hogy ugye, ha jól emlékszem, úgy van benne az SMS-ben, hogy a képviselőtestület évente legalább 6 rendes ülést tart. A rendes ülések időpontja lehetőség szerint a hónap utolsó csütörtöki napja. Jó, rendben. Én úgy gondolom, hogy ez betartató lesz a lehetőség szerint. Aki ezzel egyetért, azt kérem szavazzon. Részemről jó. Jó, másik javaslat, hogy minden rendes testületülésen minden rendes testületülésen a jegyző beszámolót köteles benyújtani az előző ülés óta eltelt időszakra vonatkozóan a lejárt határidői határozatok teljesítéséről. Jó, köszönöm. Én ezt nem támogatom, de felteszem szavazásra. Aki egyetért vele, kérem szavazza. Köszönöm. 5 igen, 1 nem, és 5 tartózkodásra a képviselőtestület nem fogadta el. Köszönöm. 7-es napi rendi pont. Térítési díjakról szóló 15/2021 önkormányzati rendelet módosítása. Minden évben felülvizsgálatra kerül az önkormányzati rendelet, amelynek előkészítő munkáját a Szociális Szolgáltató és Információs Központ végzi el. Kismértékű minden évben az emelés, hiszen tekintettel vagyunk az ellátórendszerben lévőkre, akiknek segíteni tudunk, ha igénybe veszik a szociális szolgáltatásokat. Így a térítési díjak körmenden mindig úgy vannak megállapítva, hogy emiatt ne essen senki se ki a rendszerből. Kérem a testületet, hogy döntsön a rendeletről, és kérdéseknek adom meg a lehetőséget. Amennyiben nincs kérdés véleményeknek, Szlávics Csaba. Köszönöm szépen, a bizottság támogatja a rendelet módosítását. Köszönöm. Köszönöm szépen. Egyéb vélemény. Amennyiben nincs, aki rendelet módosításával egyetért, kérem szavazzon. Köszönöm, 11 igen szavazattal szavazta a képviselőtestület. Vételi ajánlat. Földművelőtől érkezett vételi ajánlat viszonylag nagyobb kiterjedésű önkormányzati földrészletre, 3 millió forint per hektár egységáron. Erre a területre nemrég egy megosztási javaslat érkezett, tehát ezt tárgyalta és nem támogatta az önkormányzat. A vételi ajánlat vélemény szerint reális. Több javaslatot is, határozott javaslatot is meg lehet fogalmazva az előterjesztésben, tehát válogat ezek szerint a képviselőtestület. Kérdéseknek adom meg a lehetőséget. Szafis Csaba. Köszönöm, polgármester. Én azt szeretném megkérdezni, hogy ennek az ingatlannak hány tulajdonosa van. A kérelmező az önkormányzati tulajdoni résznek a bérlője-e, illetve mennyi bérleti díjbevétel van ebből az önkormányzatnak minden szinten, nagyságrendileg. Jegyzőasszony.
Részben információkat a városgondosságtól tudok én is. Sok tulajdonos van, tehát több oldalas a tulajdonlap, nem tudom megmondani, hogy hány, de nagyon sokan vagyunk, nagyon nagy ugye a terület. A kérelmező az haszonbérlő volt. Ilyen például viszont nem volt haszonbérleti szerződés vele, vagy most kerül meghosszabbításra, és én erről 70 000 forint per hektárról tudok, de a városgondosságnál vannak ezek az információk. Jó, tehát akkor lefordítva nagyjából a Gyönge 1/8 részét bérelte, aki meg szeretné vásárolni a területet, hogyha ha meg tudná venni, akkor nem lenne meghosszabbítva nyilván a bérleti szerződés, hanem akkor tulajdonba lépne nála, illetve akkor körülbelül 210 000 forint éves bevétel volt a városnak belőle bérleti díjból. Egyéb kérdés van-e valakinek? Cofi Csaba. Igen, azt szeretném megkérdezni, hogy itt az értékesítésnél a vonatkozó jogszabályok szerint ugye itt a kifüggesztés, meg az elővásárlási jog az amúgy is fennáll, hogyha én jól gondolom. Igen. Mert ugye itt vannak ilyen különböző nyílt és zárt pályázatos határozati javaslatok, hogy ez mennyiben függ ezzel össze, vagy... Csak lehetőséget szeretünk volna adni a képviselőtestületnek. Köszönöm. Igen, tehát úgy válaszolok a kérdésre, hogyha zárt körű pályáztatás lesz, mert mondjuk csak a tulajdonostársakat kínálja el a testület, akkor is van kifüggesztési kötelezettség. Meg hogyha aki az ajánlatot tette, neki árusítta, neki adjuk, akkor is van kifüggesztési kötelezettség, tehát akkor is rá lehet licitálni. 30-ig, vagy 60-ig. Igen, annyi, hogy ő előnyt élvez, mert amit leírta. Igen. Tehát ő már 3 éve műveli a földet, és az egy elővásárlási sorrendben ő előre ugrik, emiatt, hogy tartósan 3 éve haszonbérlő az ingatlanban. Alpolgármester úr, még kérdés? Jó. Egyéb kérdés van-e? Vélemény? Szlávik Csaba. Köszönöm szépen. Hát a bizottságunk megint kapott egy olyan előterjesztést, ami a információk hiányában nem tudott javaslatot tenni, úgyhogy ezt megint csak, hát ez megint csak nincs több szabad hozzá. Köszönöm szépen. Köszönöm. Egyéb vélemény van-e? Amennyiben nincs, Cofi Csaba. Bocsánat, közben eszembe jutott. Igazából azt szeretném volna megkérdezni, hogy ha akár nyílt, akár zárt pályáztatás van, minimál árat határozhatunk-e meg, hogy mondjuk mi a minimális ár, amitől fölfelé lehet licitálni, vagy a licit az nullára indul. Hát én, ahogy látom, a javaslatban ki van pontozva kikiáltási árak. Tehát meghatározók vannak, kevesebbé nem tudjuk. Jó, mert én alapvetően az átpályáztatást el tudom képzelni, és akkor 3 millió forint per hektáros minimál árral, vagy kikiáltási árral. Jó. Egyéb vélemény van-e? Amennyiben nincs, akkor mi a 4 határozó javaslat egymás ellentétes, tehát sorba teszem fel őket, mindenki döntse, hogy melyiket szeretnék támogatni, mert hogyha az egyiket elfogadjuk, akkor onnantól már nem megyünk tovább, mert akkor el lehet fogadni. Jó? Határozati javaslat 1-es pont, akkor itt is 3 millió forint vételár per hektár. Aki a határozati javaslat 1-es pontjával egyetért, azt kérem szavazzon. Köszönöm. 6 igen, 2 nem és 3 tartózkodással akkor az 1-es határozatjavaslatot fogadtuk el, és akkor tájékoztatom a alpolgármester, tehát itt is ki lesz függesztve, és följebb tudják licitálni az árat. Jó? Bocsánat, a vételárat. Tessék? Vételárat. 3 millió forint per hektár. Nem tudom, hogy ki kell javítani, mert azt hallottam, tehát akkor nincs licit. Nincs licit. De Tehát kifüggesztés az van? Igen. Így van. 9-es napi rendi pont. Döntés önkormányzati ingatlan vételő ajánlatlanul kapcsolatban. Nemrég egy magánszemély kérelmező kérelmét tárgyaltuk, amit a kérelmét elutasított a képviselőtestület, kicsit módosítva, de újra előterjesztette a kérelmező. Ezt az előterjesztést tártam most a képviselőtestület elé.
akkor is és most is az a javaslatom, hogy ez a vételár, akár ezzel a konstrukcióval, ez ismerve az adottságolti területnek, ez nem hátrányos a képviselő, illetve Körmend városának, mert számunkra hasznosíthatatlan. Kérdéseknek adom meg a lehetőséget. Véleményeknek. Szlávik Csaba. Bizottságon támogatva a határozati javaslatot. Köszönöm. Köszönöm. Egyéb vélemény van-e? Aki határozati javaslatra egyetért, azt kérem szavazzon. Köszönöm. 14 szavazott, 40-ből támogatva a képviselőtestület. 10-es napi rendi pont, Kéksünik haszonkölcsön szerződés meghosszabbítására irányuló kérelme. Kéksünik Utánpótlás Egyesület minden évben megkeresi az önkormányzatot, hogy az alsómerki pályát használhassák, cserébe a füvet nyírják és gondoskodnak a hulladék elszállításáról. A önkormányzat ezt minden évben megadta eddig nekik, most egy hosszabb 3 évre történő meghosszabbítást kezdeményeznek. Kérem a képviselőtestületet, hogy döntsenek a kérelemről, és először is kérdéseknek adom meg a lehetőséget. Faragó Gábor. Köszönöm, polgármester úr. Meg szeretném kérdezni, hogy most a Kéksünik, utána meg a Körmendi Fordulóklub, hogy nem lehetne ugyanúgy, mint a személyszállításnál a ciklus végéig, tehát ezt mondjuk 2029. december 31-ig meghosszabbítani. Júni 30. Lehet módosítóként fel tudom rakni. Gyakorlatilag így 3 évre hosszabbítanánk meg, ebben az esetben pedig 3,5 évre hosszabbítanánk meg. Jó, föl fogom tenni módosítóként. Jó? Egyéb kérdésnek adom még továbbra is meg a lehetőséget. Mennyiben kérdés nincs, akkor véleményeknek. Mennyiben vélemény sincs, akkor Nagy Gábor. Azt szeretném kérdezni, hogy a Kéksüniknek határozott idő, a futballnak határozatlan. Miért nem lehet mind a kettő határozatlan? Majd az odaérünk. Ja, bocsánat. Akkor viszont, ha már itt van a szó, elmondom, hogy gondot okoz minden évben a pályázatnak a sikeres beadásánál, pontosan a tulajdonosi hozzájárulás, és pont azért fordultak a vezetők az önkormányzat felé, hogy ne legyen gond a kiírással, a kiírásnak az elfogadásával, mert a határidőket, tehát maga a határidőknek a betartása az mindig gondot okozott. Tehát azért szeretném, hogyha tényleg határozatlan időre kapnának, és valószínű, hogy a Körmendi Ese Horvátnáda is fog élni ezzel a lehetőséggel. Köszönöm. Akkor jól értettem, akkor most van egy másik módosító javaslat, hogy nem határozott december, vagy június 30 vagy december 31, hanem határozatlan időre. Jó, egyéb vélemény van-e? Javaslat? Még esetleg a határidőre. Jó, akkor menjünk visszafelé. Aki a határozott javaslatot úgy fogadja el, hogy a szerződés hatálya határozatlan időre kerül meghosszabbításra, azt kérem szavazzon. Igen, egy nem, 2 tartózkodással nem került elfogadásra. Aki a határozott javaslatot úgy támogatja, hogy a szerződés hatálya 2029. december 31-ig kerül meghosszabbításra, azt kérem szavazza. Igen, szavazattal egyetértett a képviselőtestület. 11-es napi rendi pont, Körmendi Futballklub haszonkölcsön szerződés meghosszabbítására irányuló kérelme. Hasonló kérelem, mint az előző, tehát a Körmendi Futballklub sportutcai pályát, akik használják már régóta, határozatlan időre szeretnék a szerződést meghosszabbítani. Tolópályázatuk szempontjából kedvezőbb és rugalmasabb lenne. Kérem a képviselőtestületet, hogy döntsön. Először kérdéseknek adom meg a lehetőséget.
Amennyiben kérdés nincs, akkor véleményeknek. Faragó Gábor. Köszönöm, polgármester úr. Én az előbb is említettem ugyanazt a 2029. december 31-i dátumot határoznám meg. Jó, akkor ez esetben 3 évvel hosszabbítunk, mert ugye nekik még majd idén év végén fog lejárni. Alapban a határozatjavaslat a határozatlan meghosszabbításról szól. Van-e másnak véleménye vagy javaslata? Amennyiben nincs, aki a módosító javaslatot teszem fel először, aki javasolja 2029. december 31-ig terjedő meghosszabbításra a szerződés, az kérem szavazza. Köszönöm. 10 igen és a tartózkodásra. Képviselőtestület 2029. december 31-ig hosszabbította meg. 12-es napi rendi pont, országos műjégpályaprogram keretében benyújtott kérelem megtárgyalása. Képviselőtestületünk az év elején döntött arról, hogy pályázik a műjégpálya bérlésére és megépítésére a 2026-os országos műjégpályaprogram keretében. Akkor kérte a képviselőtestület, hogy a költségek ismeretében kerüljön vissza az előterjesztés. Ez most akkor itt van a képviselőtestület előtt. A kollégák számításokat végeztek, adatokat kértek a várható kiadásokról, működtetéshez szükséges eszközökről, személyi létszám szükséglettől. Időközben a pályázatunk nyert, a támogatást folyósították, tehát 8 millió forintot a számlákra utaltak. Hozzáteszem, hogy ígéretet tettem, hogy nem írok addig alá semmit, nem is kellett aláírnom, tehát aláírásom nélkül is a megérkezett a 8 millió forint a számlánkra. Számításaink szerint a költségtervezett önerőt nem haladják meg a kiadási tételek. Előterjesztés szerinti részvétel és egyárkalkuláció mellett természetesen a költségvetés, végleges költségvetés csak a művégpálya elbontása után lesz ismert. Azt tudjuk, hogy ahol volt ideiglenes művégpálya, ott, és nem műanyagborítású, tehát valódi éggel, ott nagy sikert aratott és erős közösségépítő elemmé vált a téli időszakban. Álláspontom szerintem, amit ezelőtt is kihangsúlyoztam, tehát pályázaton való részvétel, mint közösségépítés, mint turizmus, mind az advent, mind pedig a ingyenes gyermekeknek a korcsolya tanulása ügyében, sőt közvetve a bevételt generál a körmenti vállalkozásoknak is lehetőséget biztosítani a körmenti városnak, úgyhogy mindenképpen javaslom az elnyert támogatást ne adjuk vissza ezúttal, hanem valósítsuk meg a pályát. Ezzel kapcsolatban kérdéseknek adom meg a lehetőséget. Szafit Csaba. Köszönöm, polgármester úr. A bizottsági ülésen elhangzott az, hogy a megvalósításnak a módja az valahogy úgy történne, hogy meg lenne bontva, hogy az elszámolás egyrészt maga a pályázati támogatás és a pályabérlet az egyik oldalon az önkormányzat berkein belül működne, és maga az üzemeltetésnek az összes bevételi kiadási része az pedig a művelődési központon keresztül, ez helytálló információ így ebben a formában. Erről még döntés nincsen, de a Kulturális Központ igazgatónőjével beszéltünk erről az üzemeltetéssel kapcsolatban, hogyha most megvan a döntés és konkrétá válik az ügy, akkor természetesen vele veszünk fel először kapcsolatot, de nem tőle esett az, hogy ők üzemeltetik vagy sem. De akár külső üzemeltető is lehet, de szerintem kedvezőbb lenne a város szempontjából, hogy a Kulturális Központ üzemeltetné. De a mai döntésünkkel ezt nem determináljuk semmilyen szinten. Egyéb kérdés van-e? Vélemény? Szafit Csaba. Köszönöm, polgármester úr. Első körben szeretném megköszönni, hogy visszakerült ez az előterjesztés a testület elé, mert valóban a pályázat benyújtásakor viszonylag kevés információval rendelkeztünk arról, hogy gyakorlatilag ez hogy is néz ki ez az egész projekt, és hogy tud működni az üzemeltetés. A mostani előterjesztésben már kaptunk számokat, bár én azt gondolom, hogy mind a bevételi, mind a kiadási oldal viszonylag nagyvonalúan van kezelve. Mi próbáltunk utána járni, hogy egyéb önkormányzatoknál, akik ilyen
jégpályát hasonló, hogy ugyanilyen konstrukcióban üzemeltettek az elmúlt években, ott körülbelül hogy nézett ki ennek a költségmegosztása, és jellemzően ugye a 8 millió forintos támogatás mellett olyan 5-6 millió forintos jegybevétellel kalkuláltak már tapasztalat alapján, és általában úgy jött ki az üzemeltetési költség, hogy az önkormányzatoknak összesenben a pályázati önerővel és az üzemeltetési költséggel együtt ez ilyen 20-22 millió forintos saját forrást igényelt, illetve annyiba került. Ugye ez az előterjesztés az nem erről szól. Nagyon sok a bizonytalansági tényező a kihasználtság szempontjából is, az időjárás szempontjából is. Ugye vannak olyan költségek, amik itt nincsenek nevesítve, de például a költségvetésben szerepel a főtéri elektromos kapacitás bővítés plusz 3 millió forinttal. Ugye az adventi rendezvények kapcsán biztos, hogy kell valami olyan őrzésvédelmet biztosítani, ami részben ezeket a létesítményeket, részben például az árusok kapcsán kell. Szóval van egy csomó olyan költség, ami ide is számítható, és ezek az előterjesztésben nem szerepelnek. Úgyhogy nekem vannak kétségeim afelől, hogy milyen matek mellett lehet majd megvalósítani ezt az egész projektet. Remélem, hogy sikerül ezt úgy összerakni, hogy valóban ezek a számok kijöjjenek. Én félek tőle, hogy azért ez többe fog kerülni az önkormányzatnak, mint a pályázati önerő. Köszönöm. Köszönöm. Egyéb vélemény? Szép Dániel. Köszönöm a szót, polgármester úr, tisztelt képviselőtestek. Én úgy gondolom, hogy itt alapvetően nekünk elvi döntést kell hozni, tehát az becsülendő, hogy nyilván megpróbálta az iroda egyfajta kalkulációt itt összehozni. Én ugye mindig azt szoktam mondani, hogy én jobban örülök annak, hogyha a város infrastrukturális fejlesztésén dolgozunk. Az idei költségvetésben egy komoly csomag van ezzel kapcsolatban. Tehát én úgy gondolom, hogy elvi síkon kell dönteni, és akkor én a magam részéről azt tudom mondani, hogy elvi síkon ezt a támogatást én megadom ehhez a jégpályához, viszont rögtön lenne egy javaslatom. Én úgy gondolom, hogy ezt profitábilisan nem fogjuk tudni üzemeltetni, tehát erre nagyon kevés lehetőséget látok. Viszont amin itt nekünk dolgozni kell, az szerintem a veszteség minimalizálás. Úgyhogy én arra teszek javaslatot, hogy hozzunk létre, nem kell ezt intézményesíteni, tehát nem kell egy bizottság, de legyen egy munkacsoport, amelyik egyrészt egy nagyon erős marketing stratégiát rak a jégpálya mellé, másrészt pedig megpróbál kidolgozni egy olyan üzemeltetési modellt, ami a legtöbb profitot tudja hozni. Ugye én részt vettem a pénzügyi bizottság ülésén, ott beszéltünk róla, hogy ezt a pályát bizonyos időközönként le kell takarítani. 1500-tól 2000 forintos jegyárig szól az előterjesztés, hétköznap lesz olcsóbb, hétvégén drágább, fordítva, idősávos lesz-e, tehát ezt az üzemeltetési modellt ki kellene dolgozni, illetve nyilván megkeresni az összes környékbeli önkormányzatot. Most hirtelen nem találok jobb szót rá, de hogy akadálymentessé tenni ezt a jégpályát, tehát hogy mi gondoljunk-e arra, hogy mondjuk a fogyatékkal élőket be lehet-e vonzani, most nyilván nem rajtuk akarok keresni, de talán ez is egy fontos szociális szempont lenne, hiszen a környéken több ilyen intézmény is van. Úgyhogy nekem az a javaslatom, hogy legyen egy munkacsoport, ami jó időben elkezdi ennek a marketingét és gondolkodik a lehetséges üzemeltetésen, hogy próbáljunk egy olyan modellt kialakítani, ami aztán a végén nem a 20 milliós veszteségkiegyenlítésről fog szólni. Köszönöm. Köszönöm. Kocsis István, bizottsági elnök. A polgármester úr, a Városi Bizottság is megtárgyalta a napirendet. Egyetértek szépen a képviselő úrral, hogy sokkal életszerűbb volna, hogyha egy bizonyos összegen be van tervezve, ami kvázi fog kerülni a testületek, nem hogy nincs szükség több készítő forrásra, és úgy gondolom, hogy 4 millió forinttal be van tervezve teljesen reális a műjégpályának a megépítése és üzemeltetése. A bizottságunk 3 igennel támogatta a pályának a megépítését és üzemeltetést. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. A bizottságok is tárgyaltak. Itt egy alapkérdés lenne, hogy a képviselőtestület elvállalja azt, hogy az elmondottak szerint ez körülbelül egy 20 millió forintba kerülne a városnak. Az itteni adatok, ezek is csak egy ilyen
elképzelések, de vannak olyan városok, ahol már működtették ugyanezt a konstrukcióval ezeket a korcsolyapályákat. Hát itt is végül is a veszteség, ahogy a polgármester mondta, hogy 20-25 millió forint. Tehát itt ezekről a számokról jó, érdemes beszélni, és a munkacsoport azt tegye is meg a megfelelő lépéseket, de viszont nekünk arról kellett dönteni, hogy ezt a 20 millió forintot a képviselőtestület bevállalja-e. A pénzügyi bizottság 4 igennel támogatta a létrehozását, ennek a korcsolyapályának a létrehozását, és javasolom azt, én szerint, hogy vállaljuk be ezt a 20 millió forintot, és majd a munkacsoport tegyen meg mindent annak érdekében, hogy ez minél kevesebbre kerüljön. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Egyéb vélemény van-e? Amennyiben nincs, köszönöm szépen a bizottságok és a képviselőknek a hozzáállását. A munkacsoporttal egyetértek, nem most hozzuk létre, de röviden belül létre kell hozni, aminek én személyesen is szeretnék tagja vagy akár vezetője lenni. Erről majd dönteni fog a képviselőtestület. Most ezt a döntést hozzuk meg, és utána akkor a munkacsoportra rövidesen vissza fogunk térni. Amennyiben más vélemény nincsen, aki a határozott javaslattal egyetért, azt kérem szavazzon. Köszönöm szépen, 10 igen, egy tartózkodásra a képviselőtestület. 13-as napirendi pont, bizottsági tag választása. Szép Dániel lemondott bizottsági tagságáról, Kulturális Sport és Ifjúsági Bizottságáról van szó, bizottsági tagságáról. Így a megőrzött helyre egy képviselőt kell választani az SMS-ünk értelmében, tehát több beltagnak kell lenni, mint kültagnak. Magam részéről Nagy Gábor képviselőtársamat javaslom bizottsági tagnak. Egyszer kérdezem, hogy elfogadja a jelölést. Igen. Köszönöm. És kérdezem a tisztelt képviselőtársamat, hogy van-e másnak javaslata. Amennyiben Szlávik Csaba. Nincs más javaslatunk, a pénzügyi bizottság is tárgyalta a dolgokat, és szintén Nagy Gábort javasolta. Köszönöm szépen. Megerősítés. Egyéb vélemény vagy javaslat van-e? Amennyiben nincs, aki egyetért, hogy akkor Nagy Gábort választjuk a Kulturális Sport és Ifjúsági Bizottság tagjának, ezt kérem szavazzon. Köszönöm. 9 éves egy tartózkodással a képviselőtestület elfogadta Nagy Gábor. Köszönöm szépen. Tájékoztató az előző képviselőtestület ülésen elhangzott interpellációkra, tett intézkedésekről. Szólítom a képviselőket, és kívülben elfogadják a választ. Kocsis István. Köszönöm, elfogadom. Szép Dániel. Köszönöm, elfogadom. Szerzősen azt nincs jelen, ettől megkérdezik. Szlávik Csaba bizottsági. Hát ugye, elnézést kérnék, de sajnos megint csak nekem vannak ilyen gondok és problémák, hogy a Bartókkal lakótelepen a parkolási problémák, mintha mi sem történt volna. Én ezért szeretném megkérni a polgármester urat, hogy hasson oda az illetékesek felé, hogy valamit már tegyenek, mert ott van az a trafoház, ott már külföldi rendszámú autó parkol. Vele szemben most, amikor eljöttem, 5 autó parkolt, hát itt valamit azért meg kellene tenni ezzel kapcsolatban. Ennyi, köszönöm szépen. Köszönöm. Melyik illetékesekre gondolok a elnök úr? Hát mondjuk itt gondolok, hogyha menjen oda már a közterületfelügyelő, tegye már ki azokat a jegyzőasszony intézkedjen ezzel kapcsolatban, szólítsa fel a jármű tulajdonosokat. Tehát én ezekre a dolgokra szeretném megkérni a polgármester. Rendben. Köszönöm szépen. Cafik Csaba. Köszönöm, polgármester úr. Az első felére az interpellációnak, ugye ott a beszámolóban is említettem, hogy volt itt egy bejárás a rendészeti velők. Ott elmondták, hogy gyakorlatilag ezt a sporttelepet nem használják,
úgyhogy nekik olyan túl sok tervük nincs, de mindenképpen javasolnának valamilyen együttgondolkodást, hogy akár a várossal közösen megtartva ezt a sportfunkciót, akár pályázati forrással, vagy bármi egyébbel rendbe kellene hozni. Én ezt szeretném kérni, hogy ez ügyben legyen valami egyeztetés, akár közösen, hogy milyen formában tudunk ott közreműködni, és egy olyan állapotot létrehozni, ami mind a városlakóknak, mind a rendészetinek megfelelő lehet, és akkor valami közös módon rendbe rakni azt a területet, hogy tényleg újra lehessen sportcélra is használni. Hát az interpelláció második részére adott választ, azt gyakorlatilag nem tudom elfogadni, ott nem történt semmi. Ugyanolyan hosszosak a kukák, ugyanúgy nincsenek benne zsákok, szóval szerintem ez nem megfelelő állapot. Jó, köszönöm. Akkor ez esetben a választ szavazásra teszem fel a képviselőtestületnek. Alpolgármester úr nem fogadta el, képviselőtestület elfogadja a választ, kérem szavazzon. Három igen, 4 nem, 3 tartózkodásra a képviselőtestület nem fogadta el a választ. Köszönöm szépen. És akkor most kérdéseknek és interpellációknak adom meg teljesen, jó? A lehetőséget. Ezelőtt onnan indultunk, akkor most minden indulunk. Kérem jelezzék, aki szeretne kérdezni vagy interpellálni. Faragó Gábor. Köszönöm szépen, 2 dolgot szeretnék megemlíteni. Az egyik a Bástya utca, Németh Mária utcától a Lidl felé, vagy a bevásárlóközpontok felé szeretnék egy behajtani tilos táblát kihelyezni, ugyanis az egy nem megnyitott út, és mindenki ott közlekedik. Amikor szárazság van, akkor ott van a sportfelhő, amikor meg eső van, akkor meg hordják fel a Bástya utcán sarat a gépjárművek, és nem elvétve, hanem folyamatosan ott közlekednek. A másik pedig itt a korona volt zenés előtt van egy hirdető oszlop, ami nagyon borzasztó állapotban van, tehát ott az átmenő forgalom, idegenek és turisták és mindenki ott vonul el mellette, azzal valamit kezdeni kéne, vagy letakarítani, vagy valami normális tehát funkcionál megfelelően használni. Mert ott leázott régi, 1000 éves lakátok, lakáthelyek vannak, borzasztó látvány nyújt. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Cafik Csaba, polgármester úr. Köszönöm, polgármester úr. Nekem 2, hát igazából kérdésem lenne. Az egyik, hogy a közelmúltban a városgondnokság több játszótéren szalagozott le játszótéri eszközöket, és azt a tájékoztatást kaptam, hogy azok nem szabványosak és azért lettek lekerítve, hogy ne legyen belőle baleset. És ezek között van jó pár, amin még látszik, igaz, nagyon halványan, a projekttábla, hogy ezek 2020-ban lettek beszerezve valami uniós pályázat keretében a városgondnokságnál. Most nekem ez furcsa, hogy most akkor szabványosak voltak, most meg nem, mert az látszik, hogy a karbantartás hiánya az mindegyiknél fennáll. Csak jó lenne ezeket, hogyha lehet, akkor rendbe rakni, és ha megfeleltethetők a szabványnak, hanem akkor pedig vagy cserélni, vagy valamit kezdeni, de ez gyakorlatilag 4-5 helyen történt meg ugyanaz a ilyen csúszdás torony, ami ebből a pályázatból be lett szerezve. Ennek kérnék utána nézni, hogy ezzel van-e még fenntartási kötelezettségünk, vagy mit lehet ezzel kezdeni. A másik kérdés, ezt intézményvezető úrnak is említettem itt az ülés előtt, ugye elvileg a 70 kW fölötti hűtő-fűtő teljesítményű berendezéseknek a felülvizsgálatára volt egy tavaly decemberi határidő, ez ügyben kérnék tájékoztatást, hogy ezek az intézményeknél megtörténtek-e, hanem akkor pedig ezt kérném pótolni. Köszönöm. Köszönöm. Szlávik Csaba. Köszönöm szépen. Én a Hunyadi utcai piramistölgyek. Tavaly azt hiszem a képviselőtestület több millió forintot szavazott meg, hogy rendbe tegyék a piramistölgyeket. Most igaz, hogy nagyon nagy szélvihar volt, de körülbelül olyan fél méteres átmérőjű olyan korhadt ágat tört le,
itt a szakközépiskola melletti részen, hogy kérném, nagy szerencse volt, hogy különösebb tragédia nem történt. És ugye a tavaly évben 3 millió forint lett, azt hiszem, megszavazva, tehát így lett csak rendbetéve a piramis tölgyek. Tehát kérném, hogy kertészeti szempontból még egyszer nézzék meg, vizsgálják meg, és tegyék meg a megfelelő intézkedéseket. Tehát ez a piramis tölgyekkel kapcsolatban. A másik pedig az, hogy igaz, hogy most ne folyjunk rá a szélre, mert hogyha időben le lett volna takarítva a város, akkor ezek a tavaly lehullott falevelek nem repkednének továbbra is itt szól a széjjel. Itt gondolok egyértelműen a Bartóki lakótelep és a 8-as közötti résznek a takarítását. Igaz, hogy egyszer már voltak ott, de hát annyi volt. A másik pedig a kutyafuttatónál, ott valami borzasztó dolgok vannak. Tehát ott is a tavalyi levelek még szanaszéjjel. Úgyhogy kérném az intézmény vezetőjét, hogy kicsit figyeljen oda, mert a fő feladat az lenne, hogy a város tisztaságát és rendjét azért meg kéne, el kéne intézni. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Szép Daniel. Köszönöm. Én rögtön azzal kezdem, hogy szeretném megköszönni a Városgondnokságnak, hogy itt a szélviharos időszakban ugye a lakossági bejelentés nyomán kértem azonnali intézkedést, és kivonultak és elhárították a problémát, szóval köszönöm szépen a gyors reagálást. A két dologban szeretnék interpellálni, az egyik, hogy amikor a kátyúzást majd valamikor kezdjük, akkor a Képúti-ligeti városrészen a Megyfa utca és az Ötház utca kerüljön bele ebbe a szórásba. A másik pedig hasonlóan a szlávik képviselő társamhoz, tehát a Rákóczi útnak a Rákóczi út 3650 közötti szakaszán valóban vannak még a fametszésből ott maradt ágak, hogy ha esetleg arra mennétek és azt a részt is kitisztítanátok, azt megköszönném, illetve van ez az ominózus alagút vagy átjáró ott, aminek egyszer már kértem a takarítását. Én nem szeretném ezt mindig a Városgondnokságra testálni, tehát nem tudom, hogy ez a lakó közösségnek a feladata-é. Ha igen, akkor szeretném, hogy a közös képviselőt megkeressük, mert folyamatos lakossági panasz érkezik, hogy ott az aluljárónak a környezete az koszos. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, Kocsis István. Köszönöm szépen, polgármester úr. Nekem is pár dolog lenne. A legelső az, hogy már tavaly lakossági jelzés volt Rákóczi úti parkoló, ez a Nerink Béla és a Német Mári utca között. Most szeretnénk kérni egy parkolófestést. Erről beszéltünk a városság vezetőjével, ezt mindenképp szeretném, hogyha elindulna, legalább a játékkérés szintjén. Továbbá meg szeretném kézdeni a műszaki irodát, nem tudom, hogy mennyire tud segíteni most. Vannak itt beruházások, amik el lettek indítva, már tavaly évben, és nem tudom, milyen státuszban vannak. Ebbe szerették kérdezni. 4 darab lenne. Az egyik a közlekedés biztonsági tanulmánynak a készítése, most milyen fázisban szerződés megköttetett, elkezdődött ennek a készítése, erről szeretnék információt. A másik a Kossuth utcai tömbelső tervezési munkái, itt is hogyan áll jelen pillanatban a státusz. A harmadik az Ady Endre út és csapadék víz tervezési munkáinak a állapota, és a negyedik pedig, azt nem tudom, a Hunyadi úti járda felújítása, ahol egy tölgy által fölnyomott járdahelyreállítást kellett volna elkészíteni, már szerintem a nyertes kivitelezően, nem tudom, hogy jelen pillanatban ez miért nem készült el, határidőmódosítás volt, vagy hogy elkészült-e, ezt szeretném még. Akkor nem készült el, hogy ennek mi az oka. Én úgy tudom, hogy ennek volt egy talán március végi átfutása, de nem vagyok biztos benne, hogy ezt kérem a visszakodát. Tájékoztassanak el írásban erről. Köszönöm szépen. Jegyző, aztán megadom a szót, amiben szóra tudod válaszolni. Nagyon jó, köszönöm. Az első kettő megvan a szerződés. Az első kettőre közlekedés biztonsági tanulmányra és a Kossuth utcai tömbelső tervezésére. A többi is most nem tudom. Köszönöm, a többire a királyba. Elnök úr a választ. Tóth László.
Köszönöm szépen, polgármester úr. Még a ciklus elején szó volt a temető parkolójának a helyzetéről, azóta sem történt semmi. Szeretnék egy egyeztetés vagy javaslatokat kérni, hogy mit lehetne ezzel a temető parkolóval kezdeni, mert most is arra felé jártam 1 óra körül, 18 darab parkolóautót láttam úgy, hogy szinte üres volt a temető, és temetés pedig nincsen. Tehát egy nagyobb forgalmú temetésnél nem tudnak megállni az odaérkezők a parkolóban. Erre kellene valamit kitalálnunk közösen. Köszönöm szépen. Nekem egy apróság eszembe jutott, és nem akarom elvenni Szlávik képviselőnek a kenyerét, de tegnap jártam a Bartókuti játszótéren, jó kihasználat különben, homokozóban, hogyha néhány köbméter homokot tenne a városgondnokság, azt megköszönöm. Köszönöm szépen mindenkinek a részvételt, tárgyalás részünk nem lesz, további szép napot kívánok mindenkinek.